Beszélgettünk már a graffiti ügyről, itt reggeli műsorunkban hallottuk Beke László művészettörténész álláspontját, és hallgatóink közül is nagyon sokan hozzászóltak a témához. Azt írják, hogy kicsit mintha megkésett lenne az az elképzelés, amelyet ön beterjesztett, mely szerint adott esetben akár börtönbüntetéssel is szankcionálni kellene a falfirkálást. Hát lehet, hogy megkésett, de van egy népi bölcsesség, amit ilyenre lehet, hogy jobb későn, mint soha. Valamit végre tenni kell, és ez az egész módosító javaslat, amit most a büntetőtörvénykönyvhöz benyújtottam, valóban azt a célt szolgálja, hogy egy kicsit ráirányítsuk a figyelmet erre a jelenségre, foglalkozzunk vele. Lehet, hogy nem minden szempontból ezt is így kell elfogadni, de hogy valamit tenni kell a jogalkotónak azért, hogy ez az áldatlan helyzet megváltozzon, abba biztos vagyok. Mi az ön álláspontja? Én azt javaslom egyébként, nem egészen pontos, ahogy az előbb idézte, azt javaslom egyébként, hogy tehát először is, hogy legyen önálló törvényi tényállás arról, hogy ez nem rongálás, hanem ez egy önálló bűncselekményi típus, egy olyan szabályozás, amely azt mondja, hogy ez helytelen, veszélyes a társadalomra veszélyességet rendeli a jogalkotó büntetni, kimondja, hogy a graffiti elhelyezés az bűncselekmény. Ennek egy vétség változata, tehát ez az enyhébb típus, amelyet alapesetben pénzbüntetéssel vagy közérdekű munkavégzésre való kötelezéssel lehetne büntetni. Ez a fajta reparációs, helyreállító jellegű szankció elég elterjedt Európában, ez egy új kriminológiai, penológiai irányzat, amely tehát azt mondja, hogy aki valamilyen kárt okoz, vagy sérelmet okoz, saját kezével hozza a helyre. Nem elég ezt minden esetben pénzzel megváltani, de adott esetben, ha pénzzel is kell helyreállítani egy közösségnek az által okozott kárt, akkor azt ő kell, hogy fizesse, vagy az ő hozzátartozói kell, hogy fizessék. Már tegnap is érveltek a hallgatóink avval, hogy egy új művészeti ágról van szó. Természetesen nem azokról a feliratokról beszélünk, amikor azt írják, hogy anyád, de mondjuk azok a úgynevezett tegek, amelyet ezek a fiatalok felfestenek, tehát ilyen nagyon furcsa tipográfiával különféle közléseik vannak, az akár a művészet kategóriájába is tartozhat. Lehet, csak akkor viszont szerezzék meg a tulajdonosok hozzájárulását ehhez. Mit gondol, nem úgy járunk majd el ezzel a törvénymódosító javaslattal, hogy azt mondjuk, hogy jó, most már van jogszabályi keret, ami persze fontos, hogy legyen, ugyanakkor hát egy csomó minden majd ennek a megvalósítását vagy alkalmazását akadályozza. Mondok egy példát, jó lenne mondjuk sprintereket alkalmazni a rendőrségen, hiszen nyilvánvaló, hogy kevés lesz az esély, hogy ezeket a fiatal srácokat elérjék a rendőrök. Van persze olyan, de az esetek többségében nem lehet tetten érni őket. Hát a helyzet az, hogy eddig akit tetten értek, azt meg nem lehetett vádat emelni. Tehát ez egy ilyen rókafogta csuka helyzet volt. Eddig azért nem történt semmi, mert azt mondták, hogy nincs jogi szabályozás. Tárgyaltam én rendőrökkel, rendőri vezetőkkel is, ügyészekkel is, hogy miért nincs több vádemelés, miért nincs több eljárás. Történetesen nálunk az első kerületben több elkövetőt tetten értek. Ezt követően az ügyészség egyikük ellen sem indított eljárást, vagy emelt volna vádat. És erre azt mondták, hogy hát ezt tűrni kell. Most ugyanakkor viszont egy ilyen városban, mint Budapest, évente biztos, hogy több mint 1 milliárd forint kárt okoznak az ilyen jellegű művészeti önkifejeződések, és azt gondolom, hogy ez ellen azt kell tenni, hogy világos legyen a társadalom számára, hogy ezt elfogadja vagy elutasítja. Kicsit provokálni szeretném a közbeszédet, a közvéleményt, hogy végre derüljön ki, hogy most ez valóban csak egy néhány embert zavar. Nekem nem ez a tapasztalatom. A hozzánk érkező panaszok és igények azok pont az ellenkezőjéről szól, hogy a többség azt szeretné, hogyha ez ne így lenne, csak egy szűk kisebbség az, amelyik azt gondolja, hogy ha ez szórakoztató és meghökkentő. Az embereket általában inkább bosszantja, hogy amikor a frissen felújított falafelületekre, társasházakra, adott esetben még akár műemlékekre, szobrokra is olyan feliratok, olyan színezések, olyan foltok, olyan pacák, meg egyéb meghökkentő alakzatok kerülnek, amelyek hát azért alapvetően rongálják a városképet. Jó, az én esztétikai érzékem szerint is a graffitik jelentős része nem tekinthető művészeti alkotásnak. Mit gondol, annak a törvényjavaslatnak vagy módosításnak, amit ön most előterjeszt, igazából a célja az, hogy lehetőleg minél többet büntessenek, tehát hogy ezek a gyerekek kerüljenek be a börtönbe, vagy pedig az elrettentés? A visszatartás. Tehát a visszatartás, ha valaminek nincs szankciója, akkor nincs prevenció sem, nincs ami megelőzni az elkövetést.
Minden büntető jogszabálynak az a célja, nem az a célja, hogy a gyilkost kivégezzék, vagy bebörtönözzék, hanem az, hogy ne legyen gyilkolás, nem? Hát minden büntető jogszabálynak az a célja, hogy világossá tegye a társadalomra a veszélyességet, az elutasítottságot, a többség által történő elutasítottságot. Ez az a terület, ahol egyébként az összes politikai erő egyetértett, hogy valamit tenni kell. 2002-ben a helyhatósági kampányban emlékszünk, hogy Mindemszky Gábor, G. Németh Erzsébet, Schmidt Pál, mindenki elmondta, hogy valamit majd tenni kell a graffiti ellen. Eltelt 2 év, vagy másfél év, és azóta sem történt semmi. Vannak nemzetközi tapasztalatok? Vannak nemzetközi jó, hol tapasztalatok. sikerült felszámolni a graffiti? New York, Berlin, de mondható Ugyanígy? Párizst, így Tehát van. erős szankciók? Hát a leghíresebb példa ez a Giuliani vezette New York-i intézkedés sorozat volt, az úgynevezett zéró tolerancia elve, de egyébként erre a törvénymódosító javaslatban hivatkozom is erre az indoklásban. A zéró tolerancia, amely a New York-i aggasztó közbiztonsági állapotokon akart változtatni, azt mondta, hogy a kis bűnelkövetőkkel szemben sincs tolerancia. Ha valaki közlekedési szabálysértéseket követel, ha valaki graffitit végez, ha erőszakosan koldul, azokkal szemben is föl kell lépni a rendőrnek, azokkal szemben is a törvény szigorával kell eljárni. Ezzel a zéró tolerancia elméletének a gyakorlatba való ültetésével el tudták érni, hogy New York egy biztonságos és tiszta város lett. Utolsó kérdés, mikorra várható az, hogy vagy ebből a törvény lesz ön szerint? Nézd, hát az eljárás elkezdődött, most az országgyűlés elnöke kiadta az Alkotmányügyi Bizottságnak első körben megtárgyalni ennek a törvényjavaslatnak a témáját, és ezt követően a ház dönt arról, hogy a tárgyalás sorozatába veszi-e a témát. Hát én bízom abban, hogy ez nem fog hasonlóan más ellenzéki indítványok sorsára jutni, és hogy a ház foglalkozni fog ezzel a kérdéssel. Amennyiben nem, én úgy látom, hogy még társadalmi támogatottsága is lenne annak, hogy akár aláírásokkal arra ösztönözzük a kormányt, a kormányzati többséget, hogy foglalkozzon ezzel a témával valamilyen módon. Bízom abban, hogy ez a téma most már nem tud elaludni olyan mértékben, ahogy ezt eddig láthattuk. Dr. Nagy Gábor Tamás, nagyon szépen köszönjük, hogy rendelkezésünkre állt. Azt írja a hallgató, hogy a graffiti alval ejtendő. Köszönjük szépen. Most itt van velünk dr. Csendes László, az ORFK bűnmegelőzési osztályvezetője. Jó reggelt kívánunk! Jó reggelt! Jó reggelt! Mit gondol, ha mondjuk keresztül menne a parlamenten ez az elképzelés, és bizonyos esetekben akár szabadság megvonással, szabadságvesztéssel is szankcionálható lenne a falfirkálás, használna-e? Az én szerény véleményem szerint nem. Én úgy látom, hogy ez fiatalkori divat. Egy olyan deviancia, amely inkább valamifajta önkifejezés, nem helyes önkifejezés nyilván, de semmiképpen nem kriminális tett. Ha már pedig egy önkifejezési forma egy bizonyos életkorban, akkor más módszert kéne alkalmazni ennek a megváltoztatására. Csak még nem találták meg azt a módszert, amivel le lehetne szoktatni a gyerekeket erről a nagyon bosszantó szokásról. Ez tény, a világ sok pontján él ez a jelenség, és tesznek különböző kísérleteket. Hazai viszonylatban is így van ez, hiszen halljuk, olvassuk, hogy például MÁV kötött velük együttműködést nemrégében. Önkormányzatok próbálnak valamit tenni, szabad felületeket biztosítanak, ahol kiélhetik ezen önkifejezési formájukat a fiatalok. Ez még kevés, hiszen az igazi pikantéria ott van, ismerjük, hogy a legtitkosabb helyre helyezzék el. A legnagyobb megbotránkozást okozzanak vele. Hát ebben kéne valami okosat tennünk. Mit gondol, hány ember lehet az, hány fiatal, akik ezeket így végrehajtják? Tehát ugye a graffiti művészek azok kitalálnak maguknak egy nevet, és akkor azt firkálják mindenhová. Önök nyilván ismerik és felderítették már azt, hogy ez hány elkövető, és rossz szó, mert hát gyerekekről van szó, de hát mégiscsak azok. Én nem tudom ezt pontosan mondani, 1-2 ezerre becsülöm. De nyilván van egy olyan kör, amelyet semmiképpen nem tekintek a graffiti csoporthoz valónak, akik csak rendelkeznek esetleg sprével, vagy valamilyen fajta festékkel, és összemázolnak, összerondítanak falakat. Ez az 1-2 ezer, akik, ha lehet mondani, művészeti szinten végzik a falfirkálásokat. Az előterjesztő, vagy az ötletgazda Nagy Gábor Tamás elsőkerületi polgármester azzal érvelt a szigorú szankcionálás és a büntető törvénykönyvbe való vétel
mellett, hogy mindenütt, ahol a zéró toleranciát meghirdették a graffitikkel és a graffitizókkel szemben, ott sikert értek el. Tehát itt igazából nem is arról lenne szó, hogy ezeket a gyerekeket lecsuknák, hanem hogy elrettenteni őket attól, hogy mindent összefirkáljanak, pont azzal, hogy esetleg le is csukhatják őket. Hát én nem tudom. Egyéb más cselekményeket, hogyha vizsgálunk, ez a fiatalok esetében főként nem eredményre vívő. Tehát ők nagyon jól tudják, hogy lopni sem szabad, mert komoly büntetést lehet ezért kapni, és mégis azért lopkodnak. Nem hiszem, hogy az ijesztgetés, a rémizgetés változtat meg egy fiatal embert. Inkább az érvek, a alternatívák mutathatnak egy jobb irányt. Milyen alternatíva és milyen érv lehetne? Ugye arról már beszéltünk, hogy az a út nem igazán járható, hogy megpróbáljuk kielégíteni szabad falfelületekkel az igényeiket, akkor viszont mi még, mert nekem most így hirtelen nem jut más eszembe, de lehet, hogy önöknek igen. Azt, hogy erről sokat kell beszélni, az tény. Azt, hogy rá kell világítani a fiatalok előtt a kárra, amit okoznak, hiszen nagyon nagy többségük valóban nem hiszi el, bármennyire furcsának hangzik, hogy ezzel kárt okoz. Bosszúságot okoz, megbotránkozást okoz, ezt a társadalom elítéli, ez az emberekben rossz érzést keletkeztet, ez nem nagyon üt át irányukba. Ők végzik a maguk is rajzolgatásait, leplezett formában, de ezekkel nem szembesülnek. Közelebb kéne kerülnünk hozzájuk, hogy ezeket igenis megtudják, és újabb olyan lehetőségeket adni a számukra, ahol kiélhetik ezen szenvedélyüket. Mindig van új megoldás, az, hogy üres mávkocsikat kapnak, az, hogy börtönfal oldalát festhetik, ez szintén izgalmassá teszi számukra az egész műveletet. Tehát az ön véleménye szerint egy szigorú büntetéssel nem lehet megakadályozni, vagy egy szigorú büntetés fenyegetésével nem lehet megakadályozni a falfirkálásokat? Úgy gondolom, hogy igen, és a világ több pontjáról sem kaptunk olyan hírt, hogy azzal aztán végképp gátat szabtak volna, hogy megrémisztették, megijesztették a gyerekeket a szigorú büntetéssel. Dr. Csendes László, az ORFK bűnmegelőzési osztályvezetője. Köszönjük szépen, hogy rendelkezésünkre állt. Köszönöm, viszontlátásra. 9 óra 24 perc van. Ancsi szólt hozzá graffiti témához. Úgy tűnt nekem, hogy nagyon belvárosi szemmel középületekre és építményekre gondolva boncolgatják a témát. A 17. kerületben az Üllői úton családi házak vannak, utcafrontra építve, és amint egyet valaki nem kevés saját pénzen rendbehoz, megjelenik rajta a graffiti. Én biztosan felrobbannék dühömben, nem az lenne a megoldás, hogy még több pénzért a tulaj bevonatokat tetessen a falára. Ez hasonló ahhoz az esethez, amikor rám törték a kocsi ablakát és kikapták a táskámat. A jegyzőkönyvet felvevő nyomozó azt mondta, hogy nem kéne egy nőnek egyedül ilyen kocsival járni. És hogy mond? Hát igen. Az az igazság, hogy most ezt a kritikát én nem venném magunkra, mert hogy minden érvünk arról szólt, hogy ha valakinek a házát összefirkálják, akkor az nem igazán boldog. És hát ez azért majdnem minden egyes interjúnkban elhangzott. Brendan azt írja, no, ilyen megengedő, elnézést mentegetőző embereknek nem lehet rendet tenni ebben a témában. Mit szólna a most nyilatkozó úr, ha az ő házát firkálnák össze? Erről beszéltünk egyébként Beke Lászlóval is, tehát az, akinek összefirkálják a házát, az nyilván másként tekint rá, de a dr. Csendes László szavai, aki a bűnmegelőzési osztály vezetője, az arról szólt, hogy nem megoldás a bezárás. Mi lenne, hogyha tehát az lenne a megoldás, most már rájöttem, hogy a szigor mindenféleképpen, tehát legyen büntetés, akár börtönbüntetés is, és legyenek ilyen védett objektumok nagy felületekkel, ahova egyszerűen be kell törniük. Tehát, hogy... Még nem értem a gondolatmenetet. Hogy mint egy ilyen paintball, vagy nem tudom micsoda, tehát, hogy rendesen védjék a kijelölt objektumokat, mit tudom én, erre kijelölt őrzővédők, és a srácoknak oda viszont be lehet menni, tehát hogyha ott elhelyezik a tegeket, vagy a graffitiket, akkor az, ha valóban az a cél, hogy maguknak bizonyítsák, hogy mennyire ügyesek, és hogy mindenüvel föl tudják firkálni a névjegyüket, akkor ez végül is megoldható lenne. Mondom, azzal, hogy azt mondjuk, itt van egy nagy gyárépület, ennyi biztonsági őr védi, tessenek bemenni, aztán szétfirkálni. Ha
kijöttök, akkor rendben van. Ha benn maradtok, akkor meg baj van. Beck László művészettörténész mondta azt, hogy hát a graffitizés az leginkább bizonyos szempontból az extrém sport kategóriába. Hát itt van az extrém sport. Azért mondom. Ugye az a baj, hogy emellett van egy bónusz is, hogy amikor te megnézed a ház tetején, hogy a szépen felújított Margit körúti, ugye Margit körúti háznak a cserepére sikerült valakinek ráfesteni, akkor egyrészt ugye elismered a teljesítményt magadban lehet, ugyanakkor meg fölháborodsz azon, hogy hát már oda is. Tehát nyilvánvalóan benne van az is, hogy na majd mit fog szólni a sok buta polgár, aki jön, azt nézi, hogy mit csináltam. Most lehet, hogy rossz mintát adtunk a fiataloknak. Tudnélik, annak a háznak lecserélték a kéményét, illetve tető szerkezetét, cserepeit, letisztították. Aztán majd most eszükbe jött a graffitisenek, hogy a kézlevágás sokat segítene. Na, írja egy kedves hallgatónk. Az a ciki, hogy Hangman Péter a tévében meséli, hogy együtt járt a fiaival firkálni, írja nekünk Dönci.